Lélekfényinfúzió meditáció. Ez egy erőteljes lélekgyógyító meditáció, ami azokat a lélektöréseket javítja meg, amelyek az évek során halmozódtak fel, az átélt nehézségek, veszteségek, árulások, a bizalomvesztés és a meg nem értettség miatt, vagy mert harcoltál az igazságtalanság ellen, és veszítettél, esetleg mert úgy érezted, elveszítetted lelked egy darabját, és soha nem kaptad vissza. És most vágjunk is bele a meditációba. Keress egy biztonságos, kényelmes helyet, ahol lefekhetsz. Az is megfelelő, ha csak ülve tudod elvégezni ezt a meditációt. Amint relaxáló testhelyzetbe helyezkedtél, csukd be a szemed. Vegyél egy mély lélegzetet, majd engedd el. Most számolj 3-ig, majd vegyél egy újabb mély lélegzetet. 1, 2 és 3. Lélegezz egy mélyet, majd engedd el. Képzelj el egy lépcsőt a távolban. Kezdj el sétálni felé. Elkezd leszállni a köd. Látod a ködöt? Elkezdesz sétálni felé. Egyre közelebb érsz hozzá. Már majdnem ott vagy. Már csak néhány lépés. Már a lépcső aljánál állsz, és felnézel. Most vegyél egy mély lélegzetet. És engedd el. A lépcső tetejéig 21 lépcsőfok vezet fel. Látod őket? Ahogy mászol felfelé a lépcsőn, mindet együtt fogjuk megszámolni. Lépj fel az első lépcsőfokra. Ez volt az első. És most lépj fel a felette lévő lépcsőfokra. Ez a második. Miközben felmész a lépcsőn a ködben, érzed, hogy jelentenek neked valamit ezek a számok. Most lépjünk fel együtt a többi lépcsőfokon is. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Most már a lépcső tetején állsz. Megjelenik egy ajtó. Látod az ajtót? Egy kapu.
Védj egy mély lélegzetet, és engedd el. Fogd meg a kilincset, és nyisd ki a kaput. Egy sötét, tág térbe lépsz, ahol nincs alattad padló. Lebegsz. Érzed, hogy lebegsz? Amikor felnézel és körülnézel, ragyogó csillagokat látsz a messzeségben. Nézz egyenesen előre. Egy fénygömb tart feléd. Látod a fényt? Készülj fel és nyújtsd ki a kezed. El fogod kapni a fényt. Már itt is van. 3, 2, 1. Ragad meg. Most már a kezedben tartod a fényt. Vidd a homlokodhoz. Nyomd bele, és hagyd, hogy belépjen a lelkedbe. Egy másik fény is felét tart a távolból. Egyre közelebb kerül hozzád. Készülj fel, hogy elkapd a kezeddel. 3, 2, 1. Ragad meg. A kezedben tartod a fényt. Milyen érzés megfogni? Vidd a fényt a homlokodhoz. Nyomd bele, és hagyd, hogy belépjen a lelkedbe. Egy másik fény is felét tart a távolból. Látod már? Ez fényesebb és nagyobb. Már csak 2 kézzel tudod megfogni. Ez a fény is egyre közelebb és közelebb kerül hozzád. Készülj fel arra, hogy megfogd. 3, 2, 1. Ragad meg mindkét kezeddel. Látod ezt a csodaszép fényt a kezedben? Meleg, puha és kényeztető. Egy részed benne van a fényben. Ez a részed tiszta, érintetlen, sértetlen és biztonságban van. Most vidd ezt a fényt a homlokodhoz. Nyomd bele, és hagyd, hogy belépjen a lelkedbe. Érzed a fényt a lelkedben? Most vegyél egy mély levegőt. És engedd el. 3-ig számolva vegyél még egyszer mély levegőt. 1, 2 és 3. Szívd be mélyen a levegőt.
és engedd el. Most itt az ideje, hogy elengedd ezt a teret, és visszatérj a kapuhoz. Az ajtó még nyitva van. Ott vagy már? Már a lépcső tetején állsz? Ragad meg a kilincset, és zárd be magad mögött az ajtót. A kapu bezárult. Itt az ideje óvatosan lemenni a lépcsőn, egyik lépcsőfok után a másikra lépve. Számoljuk meg együtt a lépcsőfokokat. 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vegyél egy mély lélegzetet, és engedd el. Most már kinyithatod a szemed. Elvégezted a lélekfényinfúzió meditációs gyakorlatot. Lelked töredezett darabjai most már elindultak a gyógyulás útján. Ha megjavulnak a töredezett darabok, a lelked is meggyógyul. Lelked teljessé válik, és nem hiányoznak belőle olyan értékes darabok, melyek a harc, a veszteség és a nehézségek időszakában szorultak ki. Spirituális erőd fénylényként emelkedik fel ebbe a világba. A múlt régi sérelmei már nem tartják fogva úgy a lelkedet, mint régen. Senki sem birtokolja a lelked, csak te, és minden jogod megvan ahhoz, hogy meggyógyítsd őt. Nyugodtan ismételd meg naponta ezt a meditációs gyakorlatot, vagy olyan gyakran, ahányszor csak szeretnéd, hogy békét és gyógyulást hozzon a lelkedbe.